Az iPhone SE. Nos igen, ez a telefon, ami 2020-ban jött ki, és amit 200 000 forintért adnak a vásárlók kezében. Erről a telefonról általában mindenki azt szokta mondani, hogy de ez a telefon már egyszer nem volt kiadva, mivel nagyon durván hasonlít az iPhone 8-as dizájnra. Elsőnek is, amit a legtöbbször fogunk látni, a kijelző. Hát igen, ez ugyanaz, mint az iPhone 8-ban és az előtti iPhone-okban egy 4,7 incses 1334x750-es felbontású kijelző, ami, hát hogy is mondjam, 2020-as standardokhoz képest már elég gyengusz volt akkor is. Ha nagyon közelről nézzük, akkor látszódhatnak már kisebb pixelek. Ha körbenézzük a telefont, akkor igazából még itt az előlapon találjuk a nagyon jó home gombot, ami viszont egy nagyon jó dolog. Mivel ez egy haptikus home gomb, tehát nem rendesen megnyomod, hanem csak egy haptikus visszajelzést kapsz, amit be is bírunk állítani a beállításokban, és itt ki lehet választani. Ez egy nagyon jó dolog, amit tökre örülök, hogy az S-ségben benne hagytak. Felül még találjuk a kamerát, ami 7 megapixeles, f2.2-es fényrekeszértékű, és mellette találjuk a beszédhangszórót, ami tud zenéket, vagy bármi más is lejátszani, ami egy hatalmas nagy pluszpont. És ez nagyon jó. Ha oldalt nézzük, akkor igazából nem nagyon látunk konkrétan semmilyen különbséget. Itt van a bekapcsoló gomb, a 2 hangerő szabályzó, illetve a némító switch. Ez még mindig nagyon jó, hogy itt van. Hátulján igazából konkrétan annyi a változtatás, hogy az Apple logót középre tették, és innen leszették az iPhone feliratot. Hátulján még ami fontos, az a 12 megapixeles kamera, ami tud 4K 60 FPS-ben videózni, ami szintúgy nagyon jó. Na de ha már beszéltünk a kamerákról, akkor miért nem nézzünk meg néhány teszt videót és képet? Ide most bevágok néhány felvételt, amit az iPhone SE-rel elvettem föl. Szerintem viszonylag jó kamerája van, és mai napig használható. Na de miért vennék én egy ilyen iPhone-t, amikor tudnék sokkal jobbat, sokkal olcsóbban? Nos, itt jön ez a rész, ami nagyon jó ebben a telefonban, ami nem más, mint az A13-as chip. Igen, ebben az iPhone 11 szériának a chipje van benne, ami azt jelenti, hogy nagyon jó teljesítménye van a telefonnak, és így, hogy kisebb kijelzőt kell meghajtania, így mai napig lagmentesen használható a telefon, és nagyon gyorsan működik. Ahogy láthatjátok, hogy gyorsan meg lehet rajta nyitni az alkalmazásokat, konkrétan minden megnyílik egy másodperc alatt. Igazából ez a telefonnak a fő selling pontja, hogy egy nagyon jó chip van benne, ami mai napig napra kész, és meg fogja kapni az iOS 18-as frissítést is. Úgyhogy tényleg nagyon jó telefon ebből a szempontból. Na de megéri ez a telefon tényleg azt a 200 000 forintot? Nos, nem igazán. Csak akkor éri meg ezt a telefont főképpen megvásárolni, hogyha nagyjából ilyen 100 000 forint körül találtok használtan, de hogyha tényleg találtok egy ilyen árban használtan, és nektek fontos például a home gomb, illetve nektek kell az a kisebb méret, akkor mai napig választhatjátok ezt a telefont, mivel tökre jó chip van benne, és viszonylag jó kamerák, illetve még sok-sok ideig fogja kapni a szoftver frissítéseket. Remélem, hogy tetszett nektek ez az első videóm. Ha tetszett, akkor mindenféleképpen dobjatok egy lájkot, illetve iratkozzatok fel, mivel hamarosan jövök több teszttel is. Találkozunk a következő videóban. Sziasztok!